Na, sziasztok, srácok és lányok, ebben a videón reakció videó lesz. Vagy hát nem, igazából nem reakció videó, hanem mi az vicces videókat fogunk nézni. Majd nem kreatív és vicces videók, azt majd mindjárt nézzük. Nem lesz semmi challenge, igazából lesz challenge, ahányszor elröhögem magam. Tehát 1 nevetés, egyenlő 5 fekvő támasz. Lehetne 10 is, nekem mindegy, majd írjátok meg kommentben, hogy legyen a part 2. Mert annak örülök, ha visszajelzést kapok. Szóval itt vannak vicces videók. Most fogom nézni őket. Csak ezt a gyors kikszalom, meg ezt is. Szóval nézzük, kezdjük ezzel. Nézzük. Fúj, ez nagyon jó vicces videó szerintem. Mindegy, nézzük. Ez is nagyon szép vicces videó, amúgy nagyon imádom. Fújna! Szegény Pali. Hát úgy látszik, valaki nem tud vezetni. És közel volt. Jó, 1. Bro! Mindegy, erre nem kommentelek semmit. A Pali mit csinál amúgy? Mit képzel? Ez hülye. Szegény, ez fájhatott. Az nem lesz jó, tesó, de hülye vagy. Hát ezzel nincs. Na ez is mit? A szart képzelt, hogy majd ő ilyen okos tojás, vagy mi? Ezt amúgy jól csinálta, csak ez fájt. Az meg. Hú, leesett a kocsi. Nem 2. Úristen. Hell nah, bro, hell nah. Ouch. Nem gondoltam végig, amúgy elfelejtettem, hogy nem mutathatom magam, úgyhogy nem fekvő lesz. Úristen. Még nem tudom, mi lesz, de majd megnézzük. Mit csinál, ez hülye? Hát ezt szerintem nem így kellett volna. Úristen. Holy shit! Hát ezt oszta. Kutya nem kicsit gyenge. A biciklis esélyek nagyon rosszak. Jaj. Kapta a csajhitet. 3. No way, az mi? Ruttáncos csaj. Hát ezt jól elcseszte. Au. Holy hell. Nem úgy jól csinálta, csak... Na nézzük. Az autó Honda. A szegény Honda. Hogy kapta a hitet? Ezt láttuk a profilképen. Jó, bro. Jól néz ki a csávó. Kormos, vagy mi? Nem tudom. A majom megtámadta. Kicsit a majom erősebb. Vrá. Szép porcugros lett. Annyi idő ez még.
Elvisz 18 percet, ezt nem fogom olyan nézni. Szegény. Szegény. Hát ez nem jött össze, de szerintem most ennyi is lett volna ez a videó, mert nem szeretném többet, úgyhogy sziasztok srácok, iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek. Persze, azt szeretném én is, hogyha feliratkoznátok, mert ez nekem is sokat segít, lájkoljátok ezt a videót, és iratkozzatok be Clement Bátorra. Császtok!